Azonban megdöbbentett az a viselkedés, ami Vona Gábor pártelnök úr és Mirkocki Ádám, a Jobbik bizottsági képviselője tett a bizottság ülésén. Gyakorlatilag először bagatelizálták az ügyet, majd pedig ugyanazokat a tényeket ismerték meg, mint mi, majd foggal körömmel védték Kovács Bélát, azt a Kovács Bélát, aki a jelek szerint ezzel a nemzet és hazárulással leginkább a Jobbik szavazóit köpte szemen. Úgyhogy úgy látjuk, hogy mind Vona Gábor pártelnök, mind pedig Mirkocki Ádám felelőssége ebben az ügyben menthetetlen. Amit Németh Szilárd művelt sajtótájékoztató keretében, tehát én most láttam frissen az ő sajtótájékoztatóját, hát elképesztőnek és döbbenetesnek tartom, főleg annak fényében, hogy nem elég, hogy hazudik, csúsztat és prejudikál, hiszen ő már kvázi bírósági ítéletet mond a saját szavaival, közben pedig államtitkot sért és büntettet követel, hiszen olyan információkat is belefoglal a saját mondandójába, ami egyébként 30 évre titkosítva van, és ez BTK paragrafus szabályozza, és teszi mindezt úgy, hogy én érdemben nem reagálhatok rá, hiszen tudnám cáfolni az ő szavait, de nem tehetem pont amiatt a titoktartási kötelezettség miatt, ami ránk vonatkozik. Én mélységesen felháborítónak és tényleg döbbenetesnek tartom, hogy ő ezt megteheti, de hát úgy látszik, hogy amit fideszes képviselők és a magyar nemzet megtehet, azt mi nem. Én nagyon kíváncsi leszek rá, hogy ennek lesz-e